Jó estét kívánok, a Pannon Televízió híradóját látják. Április 1-e van, Hugó névnapja. 89 éve született Puskás Ferenc, futballista, a legendás aranycsapat tagja. 268 éve megtalálták Pompei romjait, valamint ma van a bolondok napja. Most következzenek a nap legfontosabb hírei, először csak röviden. A hágai nemzetközi törvényszék célja a régió szétrombolása, véli Alekszandar Vucic. Megkezdődött az általános iskolai iratkozás. Migránsválság kezelését célzó konferenciát tartottak Bécsben. Atombiztonsági csúcstalálkozó kezdődött az Egyesült Államokban, 56 állam és kormányfőt hívtak meg. Bebizonyosodott, hogy a hágai nemzetközi törvényszék politikai üldöztetést folytat, nyilatkozta Alekszandar Vucic. Szerbia miniszterelnöke mai sajtótájékoztatóján úgy fogalmazott, a hollandiai székhelyű bíróság célja a balkáni régió stabilitásának szétrombolása. Az egykori Jugoszlávia területén elkövetett háborús bűnöket vizsgáló hágai nemzetközi törvényszéket azzal a céllal állították fel, hogy megbékélést hozzon a délszláv háborúk által megtépázott régióba, nyilatkozta Alekszandar Vucic. A miniszterelnök pénteki sajtótájékoztatóján kiemelte, a nemzetközi ítélőszéknek nem sikerült elérni célját. Megbékélés helyett szögeket vert a Balkán koporsójába, tette hozzá a kormányfő. Nem a nikakve szumnya, de Haški tribunal taj osnovni cíl ni na koji način nije ispunio. U stvari, Haški tribunal je sve vreme zabijao eksere u kovčeg usnulog Balkana koji bi trebalo da nastavi i u budućnosti da se bavi samo svojom prošlošću, ratovima, krvlju, sukobima i ničim više i ničim drugom. Szerbia miniszterelnöke leszögezte, a hágai bíróságnak jogi tevékenységet kellene folytatnia, és nem politikai üldöztetést. A kormányfő ezt annak kapcsán jelentette ki, hogy a holland székhely ügyészség 11 vádpontból 10-ben bűnösnek találta, és 40 éves börtönbüntetésre ítélte Radovan Karadzsic, volt boszniai szerb elnököt. Alekszandar Vucic Vojislav Sesej nagyport kavart felmentő ítéletét is véleményezte. Mint mondta, örül annak, hogy nem adták ki, és nem utaztatták feleslegesen a szerb radikális pártelnökét. Ha možete da zamislite, kakvi bismo sramoti bili izloženi svi u Srbiji, da smo postupali po njihovim nalozima. I da smo pre samo 20 ili 25 dana izručili Vojislava Šešelja u trenutku kada su oni već znali da je presuda napisana i da je ona oslobađajuća. Vojislav Sesej immáron szabad emberként nyilatkozva reagált felmentésére. Úgy fogalmazott, minden vágya, hogy ellátogasson Zágrábba. Hozzátette, végig kíván sétálni a Jelacsik bántéren, és meg akar inni egy kávét a város központjában, valamint szívesen bejárna a könyvtárakat is. Ezért elmondása szerint egyelőre jogi úton kell harcolnia. A horvát belügyminisztérium közleménye szerint ugyanis Sesej mostantól nem kívánatos személy Horvátországban. Mától olcsóbb a gáz Szerbiában. A közüzemi szolgáltatóknak átlagosan 12,7%-kal, a háztartásoknak 11,8%-kal kell kevesebbet fizetniük. Az ármódosítást követően körülbelül 40 dinár egy köbméter gáz, ami 6 dinárral kevesebb a korábbi árnál. Az árcsökkenés annak a következménye, hogy olcsóbb lett a behozatali földgáz. Mától irathatók be az iskolába az ősztől tanjogosult gyerekek Szerbiában. Szeptemberben a 2009. március 1-e és 2010. február 28-a között született, azaz a 6. életévüket betöltő, de 7,5 évnél nem idősebb gyerekek kezdhetik el az első osztályt. Az Oktatásügyi Minisztérium közleménye szerint az iratkozáshoz egy anyakönyvi kivonat, lakcímet igazoló dokumentum, valamint óvodai igazolás kell. Emellett egy orvosi igazolást is mellékelniük kell a szülőknek. Gyermekük egészségügyi állapotáról. Az iratkozás május 31-éig tart. Április 3-án 18 órakor jelennek meg a Prosperitáti Alapítvány honlapján a www.prosperitati.rs oldalon a terület és gazdaságfejlesztési program második körének pályázati lehetőségei, tájékoztat az Alapítvány Igazgatóbizottsága. Az első körben március hónap folyamán 2413 pályázatot adtak át, még csak nem 100 szakember jelentkezett az alapítvány megkeresésére, amelyben szakmai értékelőket kerestek a pályázatok elbírálására.
bezárásához, áll az igazgatóbizottság közleményében. A pályázatokkal kapcsolatban az érdeklődők bővebb információkat a területi irodákban, valamint az alapítvány honlapján kaphatnak. Az előttünk álló választásoknak igen komoly tétje van, hangsúlyozta mai zentai látogatása során Németh Zsolt. A Magyarországgyűlés külügyi bizottságának elnöke Pásztor Istvánnal, a VMS elnökével a Tisza Automotív autóipari alkatrészeket gyártó vállalatban tett látogatást. A zentai székhelyű Tisza Automotív Kft. A magyarországi Tisza Cipő Zrt. Leányvállalataként 2014-ben kezdte meg működését. Jelenleg közel 600 foglalkoztatottja van, amivel jelentős mértékben hozzájárult a községben a munkanélküliség csökkentéséhez. Ebben a cégben jelenleg ugye 600, az már 600 új munkáj, de más helyeken is, hogy így mondjam, akik szolgáltatást végeznek ennek a cégnek, azok is még munkaerőt alkalmaznak. Tehát, hogy így mondjam, az őrzővédő szolgáltató, a takarító, stb. Azok mind-mind még újabb munkahelyeket jelentek, tehát nem csak 600 munkahelyet. A vállalat a közeljövőben további 250 fővel szeretné bővíteni a foglalkoztatottjainak számát. Ez nem csak Zenta, hanem a környező községek gazdaságára is pozitív hatással lehet majd. De ennek a gyárnak nem csak Zenta városa vonatkozásában van vonzereje, hanem az egész térség tekintetében egy komoly munkaerőpiaci vonzerővel bír. És ahogy itt a gyár vezetőitől értesültünk, már az elkövetkező 10 évre élő megállapodásaik és szerződéseik vannak, amelyik nem csak a mostani termelési szint fönntartását tudják biztosítani és jelentik, hanem a bővülést is. A magyar kormány a Vajdasági Magyar Szövetség gazdaság és területfejlesztési programjának megvalósulásához szükséges anyagi források biztosítása révén a kis- és középvállalkozók támogatásával is hozzájárult térségünk gazdaságának fellendüléséhez. Éppen a tegnapi napon zárult le a pályázatok beadásának a határideje, és közel 2500 pályázat beadására került sor. Ha csak 5-tel, 10-zel felszorozzuk, akkor láthatjuk, hogy ez hány embert fog elérni, és milyen mértékben fogja befolyásolni az életét az itt élő magyaroknak. Németh Zsolt hangsúlyozta, az előttünk álló választásoknak igen komoly tétje van, beleértve a gazdaságfejlesztést, a magyar-szerb kapcsolatok alakulását és az európai integráció nyújtotta lehetőségek kiaknázását is. A Magyarországgyűlés külügyi bizottságának elnöke elmondta, rendkívül fontos, hogy a választók azt a politikai erőt támogassák majd szavazatukkal, amely tovább tudja vinni az elmúlt évek során elért eredményeket. A Vajdasági Magyar Szövetség választási kampányát támogató körútja során pénteken délután Adorjánra és Magyar Kanizsára is ellátogatott Németh Zsolt, a Magyarországgyűlés külügyi bizottságának elnöke. Adorjánon Borsos Csaba vállalkozó cégét kereste fel Németh Zsolt, ahol a magyar gazdasági és területfejlesztési támogatásokról beszélt a vállalkozóknak. Nagy örömömre szolgál, hogy most itt Adorjánban egy olyan vállalkozói csoporttal találkozhatunk, akik világos elgondolásokkal rendelkeznek arra, hogy milyen problémái vannak a vajdasági magyar vállalkozóknak. A házigazda Borsos Csaba nem pályázóként, hanem eladóként vett részt a Prosperitáti pályázat első körében. A jelenleg is folyamatban lévő pályázat, amit a Prosperitáti írt ki, abban a mi cégünk is részt vesz, nem úgy, mint pályázó, hanem úgy, mint forgalmazó, ugyanis tenyészállatokra cégünk adott ki bőven előszámlát. Németh Zsolt ezt követően Magyar Kanizsán egy ifjúsági fórumon vett részt, amely az itthonmaradás fontosságáról szólt. A fiatalok elmondták, a létbizonytalanság jelenti a legnagyobb gondot, mondta Kalmár Tünde, ifjúsági aktivista. Nem tudnak itthon boldogulni, akár munkalehetőség, akár szórakozás terén, tehát hogy a saját szülővárosukból el kell, hogy menjenek. Ezért próbálnak közösségekhez csatlakozni, és ezáltal megvalósítani programjaikat.
Az aktív fellépésre biztatta őket Fejsztámer Róbert, a VMS Magyar Kanizsai polgármester jelöltje is. A fiatalok apolitikussága és a fiatalok közéletben való nem részvétele egy hatalmas nagy problémát vetít magunk elé, és hogy ne essen félreértés, itt nem a pártpolitizálásra gondolok, hanem arra, hogy a művelődési egyesületeink, a sportegyesületeink, a civil szervezeteink szépen lassan elöregednek, nincs utánpótlás. Németh Zsoltot útjára elkísérte vendéglátója Pásztor István, a VMS elnöke is, aki nagyra értékelte a külügyi bizottság elnökének vajdasági látogatását. Nem csak most, hanem folyamatosan élvezzük az ő személyes támogatását is, aminek a gesztus értéken túlmenően azt gondolom, hogy egy hitelességi bizonyítéka is a folyamatos jelenlét, a folyamatos tájékozódás, illetve a folyamatos részvétel az itteni közösség közéletében. Németh Zsolt kíséretében ott volt még Juhász Bálint tartományi gazdasági titkárhelyettes is. A küldöttséget Magyar Kanizsán a községi önkormányzat vezetői, valamint a párt tartományi parlamenti képviselői és képviselőjelöltek fogadták. Sürgős felújításra vár a Magyar Kanizsai Szent Űrangyalok katolikus templom mellett álló Szent Háromság szobor. A szobor csoport állapotát ma délután szakemberek vizsgálták meg. A Magyar Kanizsai Bata család által 1891-ben emelt Szent Háromság szobor 125 éve ugyanazon a helyen áll. Az idő vasfoga alaposan kikezdte a durva mészkőből készült alkotást. A szoborcsoportról már korábban is hullottak kődarabok, sürgősen restaurálásra szorul. Nagyon-nagyon rossz állapotban van. Mondhatni azt, hogy statikailag is, tehát most már látjuk azt, amit eddig sejtettünk, hogy ez bontás nélkül nem lehet helyreállítani. Legalábbis jó félig biztosan le kell majd bontani ezt a karcsú oszlopos részét, ugyanis olyan repedések vannak odafenn, ahová gyakorlatilag két ujjunk is be tud férni. A Magyar Kanizsai Szent Háromság szobor műemlékvédelem alatt áll, felújítása csak a Községközi Műemlékvédelmi Intézet engedélyével lehetséges, amelyet a szakemberek vizsgálata előz meg. Ezt követően megindul a tervnek az elkészítése, ami ugye egy bizonyos, tehát egy szobornak a megrajzolása tovább tart, mint egy épületnek a megrajzolása természetes. Magyar Kanizsa község az idén 2 millió dinár összértékű pályázatot írt ki az egyházi és vallási közösségek támogatására. Ennek a támogatásnak köszönhetően egyrésztől hamarosan felújul és teljesen befejezik a pravoszláv templomot a városközpontunkba, aminek egyébként idegenforgalmi jellege is van egy kicsit. Másrésztől pedig befejezzük az adorjányi parókia teljes épületét és felújítását, és neki kezdünk a kis templom tetőszerkezetének a finanszírozásának. Mivel a felújítással járó kiadások meghaladják a községi költségvetésből rendelkezésre álló összeget, az önkormányzat tartományi és köztársasági eszközökre is számít, a Szent Háromság szobor esetében pedig anyaországi pénzekre is pályázik. 3,6 millió dinárból újulnak meg a Nagyfény és Csantavér közötti, valamint a Mikitjevói útszakasz melletti szélvédő sávok. A munkálatok tavaszi szakasza befejeződött, a fásítás ősszel folytatódik. A kivitelezés helyszíneit ma a város vezetése is megtekintette. A Nagyfény melletti Betyárvölgyi útszakaszt korábban többször is betemette a hófúvás. A most felújított szélvédő sávnak köszönhetően azonban erre kisebb lesz az esély. A szélvédő sávok a termőföldek gyors kiszáradása ellen is hatékony védelmet nyújtanak. Azért fontos ez, hogy végre áttörtük ezt a kérdést is, mert sajnos elég keserű szájízzel kellett konstatálnunk az előző időszakban arra vonatkozóan, hogy hogyan lettek a közpénzek elköltve a szélvédősávok, illetve az erdősítési projektekre. Azt gondolom, hogy ez most egy szép példa annak, hogy ezeket a munkátokat meg lehet csinálni minőségesen, és meg lehet csinálni relatív olcsó pénzekért is, és úgy is, hogy igazából aztán később ezek a szélvédősávok megmaradjanak, és igazából a mezőgazdaságnak a hasznát, illetve hasznára váljanak. A szabadkai önkormányzat még 2010-ben kezdte meg a szélfogó sávok telepítését. A rossz kivitelezési munkálatok miatt az akkor ültetett csemeték nagy része kiszáradt, így a fasorok pótlásra szorultak. Ezen próbálunk most változtatni, és az első szakaszként három ilyen részt néztünk ki, ahol lehetséges a
szélvédősávoknak a rekonstrukciója, tehát megvan a minden föltétel rá, a jogi föltételek is, ami azt jelenti, ugye, hogy a terület az állami földterület, mert hát magán parcellákra csak nem lehet kivitelezni ilyesmit. Az egyik a Mikityevói farmával, a másik itt Zsedniken, és a harmadik pedig Csantavér és Zsednik között. Érdekességnek számít, hogy a szélvédő sávok felújítására több szabadkai vállalkozó is jelentkezett. De a kivitelezési munkálatokat végül egy belgrádi cég végezte el, mivel a közbeszerzési pályázaton az ő ajánlatuk bizonyult a legkedvezőbbnek. A projekt összértéke 3,6 millió dinár. Több mint 8 órán át ülésezett tegnap az Entai Községi Képviselőtestület. Pozitívan döntöttek az ausztriai Kirberg an der Raab várossal való együttműködésről, a mezőgazdasági fejlesztési pénzalap eszközeiről és a mezőgazdasági földterület védelméről is. A környezetvédelemmel kapcsolatban megszavazták a pénzalapot. Pozitívan döntöttek a Lombik Baby program finanszírozásáról, melynek értelmében a harmadik kísérlet költségeit az önkormányzat vállalta magára. Vita annál a két napirendi pontnál alakult ki, amit a testület az ülés előtt sürgősségi eljárással terjesztett be. Az egyik esetében a török fejlesztési koordinációs ügynökség tervéről volt szó, miszerint az entai csata török áldozatainak állítanának emléket. A napirendi pontot elfogadták a képviselők azzal a kikötéssel, hogy a szobor állításának feltételeit és módját a szakbizottságok később döntik majd el. A másik téma a távhővezeték tulajdonjogának a cukorgyártól való visszavásárlása volt. Ezt ugyancsak megszavazta a KKT. A migránsválság kezelését célzó konferenciát szerveztek pénteken Bécsben. Az eseményen a közép-kelet-európai országok védelmi miniszterei vettek részt. Szerbiát a nemrégiben kinevezett Zorán Gyorgyevics képviselte. A védelmi miniszter a találkozón elmondta, egységes fellépésre van szükség a menekült válság kezelésének érdekében, és figyelembe kell venni a migrációs útvonalon érintett országok véleményét is. Mint mondta, az egyetlen megfelelő megoldás a válságra a közel-keleti háborús helyzet stabilizálása. A védelmi miniszterek egyeztettek az április közepén Brüsszelben sorra kerülő Európai Uniós Védelmi Miniszterek tanácskozásáról. A résztvevők egyeztettek egy esetleges fórum létrehozásáról is, amelyen a migrációs útvonalon fekvő államok mondhatják el igényeiket és kérhetnek segítséget a menekült krízis megoldásában. A védelmi miniszterek ausztriai egyeztetésükön egyetértettek abban, hogy április 12-éig közös nyilatkozatot dolgoznak ki, amelyet a következő áprilisi csúcs találkozón is előterjesztenek. Kétnapos atombiztonsági csúcs találkozó kezdődött pénteken az Egyesült Államokban. A nemzetközi fórumra 56 állam és kormányfő kapott meghívást. Oroszország az utolsó pillanatban lemondta a konferencián való részvételét. A világ vezetőinek célja a nukleáris biztonság garantálása. A csúcs találkozó aktualitása és célja, hogy az utóbbi hetek terrorcselekményei hatására a világ vezető politikusai sürgetőnek érzik a nukleáris biztonság garantálását. Elsősorban azt szeretnék megakadályozni, hogy terroristák kezébe kerüljenek hasadóanyagok vagy nukleáris fegyverek. A konferencián az atombiztonság mellett számos más téma is szóba került, egyebek mellett gazdaságügyek és a klímavédelem is. Az atom csúcs lehetőséget biztosít a világ vezetői számára négy szem közti egyeztetésekre is. Ennek eredményeként Barack Obama, amerikai elnök tárgyalásokat folytatott Recep Tayyip Erdogan török államfővel a közel-keleti helyzet kapcsán. Az informális találkozó után a Fehérház közleményt adott ki, amelyben Obama elmondta, hogy az Egyesült Államok támogatja Törökország biztonságának fenntartását és a terrorizmus elleni közös harcukat. A csúcs találkozó alkalmával Obama elnök Xi Jinping kínai kollégájával is egyeztetett. A négy szem közti találkozó egyik témája Észak-Korea volt. Az amerikai és a kínai elnök szerint meg kell akadályozni azt, hogy a nemzetközi előírásokat megszegve bárki nukleáris rakéta kísérleteket végezzen. Az atomprogramjának leállítására felszólított Észak-Koreával szemben sikertelenek bizonyultak az Egyesült Nemzetek Szervezetének szankciói, ugyanis az elmúlt 10 évben atomrobbantásig is eljutott az észak-koreai rezsim. A fórum mellett kísérő rendezvényeket is szerveztek Washingtonban, egyebek mellett Magyarország is elismerésben részesült, amiért a magas fokon dúsított uránból felhalmozott készletét felszámolta. A díjat a csúcsértekezlet helyszínén, a washingtoni konferencia központban adták át Sesták Miklós, magyar nemzeti fejlesztési miniszternek.
A találkozón részt vett Orbán Viktor magyar miniszterelnök is, aki azt hangsúlyozta, hogy Magyarország azon kevés országok közé tartozik, amelyek nukleáris szempontból fejletnek, a biztonság szempontjából pedig kiemelkedően jónak számít. A legfontosabb annak az a bizonyosság, amit itt kaptunk, és amely megerősített bennünket, a tekintetben, hogy a nukleáris energia az velünk lesz a következő évszázadban is. Tehát, hogy a világ legfejlettebb országai azok nem kivonulnak a nukleáris energiából, hanem bevonulnak, ha úgy tetszik. Tehát nem leépítik a nukleáris energiakapacitásokat, hanem fejleszteni fogják őket. És az nagy teljesítmény Magyarország részéről, hogy mi azon kevés országok közé tartozunk, amelyet nukleáris szempontból fejletnek, a képzési rendszerünket kiválónak, a biztonsági rendszerünket is pedig kiemelkedőnek tartják. A világ legtöbb atomerőművével rendelkező Oroszország az utolsó pillanatban lemondta a részvételt a fórumon, azzal az indokkal, hogy nem volt megfelelő együttműködés a konferencia előkészítésében. A távolmaradás érdekessége, hogy 20 évvel ezelőtt Oroszország kezdeményezésére szervezték meg az első atombiztonsággal foglalkozó nemzetközi tanácskozást. Oroszország mellett a másik atomhatalom, Pakisztán sem vett részt a kétnapos egyeztetésen. A két atomhatalom távolmaradása miatt a nemzetközi szakértők előzetesen nem vártak áttörést a kétnapos atomcsúcstól, ugyanis Oroszország és Pakisztán távolmaradása miatt nincsenek megbízható adatok a radioaktív anyagok fekete kereskedelméről és az említett országok készletéről sem. Nézzük, mi lesz még a híradóban. Olvasás népszerűsítő programot tartottak Szabadkán. A megújuló energiaforrásokról tartottak tanácskozást Szabadkán. Hamarosan befejeződik a cukorrépa vetése vidékünkön, az elmúlt napok időjárása kedvezett a munkálatoknak. A gazdák igyekeztek elvégezni a vetést. A tavalyihoz viszonyítva 50%-kal megnőtt a répa vetés területe. Csak Vajdaságban 60 ezer hektáron kerül földbe a mag. Éjjel-nappal dolgoznak a határban a termelők, a cukorrépa optimális vetés idejének végén járnak, igyekeznek befejezni a munkát. A stabil hozam alapföltétele a jó agrotechnika, a kiszámított beruházás. Tavaly kicsit gyengébb termés, megint csak a szárazságnak és a hőségnek írható, ami pedig a konkrét cukorrépát illeti, hát azért mégis kisebb volt sokkal a termés kiesés, mint mondjuk rá tavaly szóján. A két napja elvetett mag már csírázásnak indult. Optimális a talaj nedvességtartalma és hőmérséklete. Egyenletes lesz a kelés. Vajdaságban idén 60 ezer hektár körül lesz a répával bevetett terület. A gazdák és a termelés szervezők remélik, hogy a tonnánkénti 38 eurós ár jövedelmet is szavatol. Termelők reménykednek abba, hogy az idén a cukorárból kifolyólag a répa gyökér ára is megfelelő lesz, és a visszaélések visszaszorításával valószínű, hogy a cukorrépa az idén tud olyan feltételeket és olyan profitot biztosítani, amely kompenzálja a többi növény hiányosságát, illetve kifizetődőségi hiányosságát. A cukorrépa termelés eredményességét több évre visszamenőleg kell figyelembe venni. Amennyiben kedvező az időjárás és a gyárak sem szegik meg a szerződésben foglaltakat, akkor ez a haszonnövény hektáronként akár 1000 eurós jövedelmet biztosít. A Szabadkai Masterplast Jó Kft. Az egyik nyertese a Vajdasági Gazdasági Kamara éves díjának. Ez nagy elismerés a gazdasági szereplők számára. 53 éve osztják ki a díjat, és azok a vállalatok kapják meg, amelyek komoly eredményeket értek el a munkájuk során. A Masterplast Jó vállalat 2002. március 1-én indult, mindössze két munkatárssal. Ma már 300 munkást foglalkoztat a cég. Közel 33 millió lakost látnak el szigetelő anyagokkal, valamint Bulgáriában és Albániában is jelen vannak. A kereskedés mellett saját logisztikát is kiépítettek. A kereskedelem mellett fontos a gyártás is, hangsúlyozta a cég igazgatója Bumford Tivadar. 2008-ban felépítették a polisztirol gyárat, két éve pedig indítottak egy új beruházást, az üvegszövetgyártást. Nagyon nagy elismerés a számunkra, hiszen ezt a gazdasági kamara adja azok az emberek,
akik egész életükben a gazdaságban tevékenykednek, a gazdaság mérőszámait ellenőrzik, kimutatásokat készítenek, segítik elő a gazdaságiban dolgozóknak a találkozásait, tehát üzletember találkozókat szerveznek, és mindenben segítik a mi munkánkat. Tehát úgymond a kollégáink. És annál is inkább nagy ez az eredmény, vagy értékesebb ez a díj, hiszen úgymond a szakmabeliek adták nekünk ezt a díjat. A megújuló energiaforrások hasznosításáról a biomassa, a geotermikus és szélenergia, valamint a napenergia nyújtotta lehetőségekről tanácskoztak ma Szabadkán. Az Express 2016 elnevezésű nemzetközi konferenciát 8. alkalommal tartották meg a Városháza dísztermében. A tanácskozáson 27 tudományos munkát ismertettek, mintegy 60-an vettek részt rajta, nem csak Szerbiából, hanem Szlovákiából, Romániából és Bosznia-Hercegovinából is. Elsősorban doktoranduszok mutatták be kutatásaikat, számukra ugyanis az akkreditált konferencián való részvétel jó lehetőség arra, hogy fejlesszék tudományos előmenetelüket. Tehát a megújuló energiák forrásoknak a kiaknázása. Tehát milyen gazdaságos módon, milyen hatékonysággal lehet ezt megvalósítani. Tehát ez lenne az alapötlet. Hát hagyományosan ezzel foglalkozunk már, most ez az a nyolcadik ilyen tudományos konferencia, ami ezzel a témakörrel foglalkozik. Ezen belül pedig megvannak a rész hát területek is, ami ugye ezt kapcsolódik. Ilyen például a föld hőjének a kiaknázása. Holnap van a Nemzetközi Gyermekkönyvnap. Ez alkalomból Kalandozás Könyvországban elnevezéssel rendeztek olvasás népszerűsítő programot a Szabadkai Városi Könyvtárban. Pénteken a könyvtár dísztermében megtartották az esemény záró rendezvényét. Vidámságtól, nevetéstől volt hangos pénteken a Szabadkai Városi Könyvtár olvasóterme. Az általános iskolások számára vetélkedőt rendeztek, amelyel az olvasást kívánták népszerűsíteni. A gyerekeknek 4 népszerű gyermekkönyvet kellett elolvasniuk, a Pinokiót, a Heidit, a Ludas Matyit és a Dzsungel könyvét. A versenyen 1000 általános iskolás diák vett részt. A résztvevők értékes ajándékokat nyerhettek, könyvet, édességcsomagot, kerékpárt, kirándulást, illetve iskolai felszerelést. És látom, kaptál nyereménykönyvet, ennek örülsz? Igen, örülök. 273 ajándékcsomagot sorsoltak ki. 1967 óta április 2-a, vagyis Hans Christian Andersen születésnapja nemzetközi gyermekkönyvnap. A könyvnapi események célja, hogy bátorítsák a gyerekeket arra, hogy minél többet olvassanak. 94 éves korában elhunyt Biszku Béla Magyarország volt belügyminisztere, a kommunista pártállam meghatározó politikusa volt, az egyetlen olyan vezető, akit a rendszerváltás után bíróság elé állítottak Magyarországon. Az ügyészség háborús büntetés más bűncselekmény elkövetése miatt emelt vádat ellene, pere 2014-ben kezdődött. Az 1956-os forradalom utáni sortüzekben játszott szerepet. Másfél évvel később a budapesti törvényszék 2 év, 3 évre felfüggesztett börtönbüntetésre ítélte. A Crvena Zvezda kosárlabdázói nem használták ki az első meccslabdát, így még nem jutottak be az Euróliga legjobb 8 csapata közé, ugyanis Dejan Radonjić együttese tegnap este a belgrádi arénában 80-61-es vereséget szenvedett a török Darussa Faka csapatától. A belgrádiak az idény legfontosabb mérkőzésén játszottak a leggyengébben, így a továbbjutástól már régen elbúcsúzott török csapat fölényes győzelmet aratott 19 000 piros-fehér fanatikus előtt. A Zvezda számára még elérhető a továbbjutás, ha a következő fordulóban legyőzik Zágrában a Cede Vita gárdáját. És eddig tartott a híradó, a legfontosabb hírek jönnek még egyszer röviden. A hágai nemzetközi törvényszék célja a régió szétrombolása, véli Alekszandar Vučić. Megkezdődött az általános iskolai iratkozás. Migránsválság kezelését célzó konferenciát tartottak Bécsben.
Atombiztonsági csúcstalálkozó kezdődött az Egyesült Államokban, 56 állam és kormányfőt hívtak meg. A Híradó végén köszönjük figyelmüket. Híreinket, bejátszásainkat megtalálják a pannonrtv.com oldalon. Ha tehetik, maradjanak a Pannon Televízióval. Jó hétvégét, kellemes pihenést kívánunk. Viszontlátásra!